Sziasztok! Arról szerettem volna beszélni, hogy lassan a végére érünk az előolvasói 6 fejezet 38 oldal javításának, és végül 18 család jelentkezett, amiért nagyon hálás vagyok, és aminek elképesztően örülök, és szeretném, hogyha mind a 18 családnak ki tudnám küldeni mind a 38 oldalt. Úgy gondoltam, egyébként könnyen ki lehetne küldeni PDF formátumban is, de úgy gondoltam, hogy ezt mindenki nyomtatott formában, mint egy tényleges kinyomtatott, lefűzött, aláírt előolvasói példányt fog megkapni. És hát nagyon izgatott vagyok. Most kerül legelőször a családokhoz. Igazából, ha mélyen belemegyünk, akkor igazából most fogja a családomon kívül bárki más is elolvasni. Önmagában már az is hatalmas dolog egyébként, hogy ennyi embernek felkeltette a figyelmét az, amit csinálok, és ez nekem nagyon-nagyon jól esik, és remélem, hogy pozitív benyomást fog kelteni a dolog. Természetesen a legőszintébb véleményeket várom vissza. Az elmúlt 3 hétben folyamatosan javítottam azokat a képeket, amiket a legelején készítettem. A legelején a világnak az alapképeit egyébként én Midjourney-vel hoztam létre, és utána fejlesztettem tovább különböző más AI szoftverekkel. Ez most egyébként Gemini-től, nem akarom rosszul kiejteni, mindegy, tudjátok mire gondolok, Microsoftos, és egyébként legtöbbet a ChatGPT-vel dolgoztam együtt. Na most ezek eléggé hullámzóak voltak az elmúlt 2 évben, rettenetesen sok fejlesztésen mentek keresztül, de nem kell azt hinni, hogy ez folyamatos fejlődést jelent. Tehát úgy kell elképzelni, hogy voltak olyan hatalmas visszaesések, főleg mikor egyébként megijedt a különböző jogi dolog miatt, annyira lehúzták a követést, tehát a stílus követést, ami számomra azért nagyon fontos. Tehát amikor kialakítok egy textúra minőséget, egy karakter kinézetet, már most jelenleg tehát nagyon szépen egyébként tudni kell, hogy most már nagyjából az összes AI, főleg a ChatGPT is úgy van kialakítva, hogy saját mappákat, könyvtárat lehet kialakítani, tehát ismeri a történetet, a könyv történetét, ismeri a szereplők viselkedését, mert ismeri a könyvet, tehát ismeri a képeink kinézetét, így sokkal könnyebb vele dolgozni. De egy az, hogy a legelején természetesen nem így működött, 2 most se tökéletesen működik, tehát magára tehát az alkotóra mindig szükség van. Nagyon sok az apró hiba, amiket folyamatosan javítani kell. Pláne egy olyan helyzetben, amikor a fejedben létezik egy világ, tudod, hogy minek hogy kell kinéznie, én meg ráadásul tényleg úgy alakítom ezt a világot, hogy addig ülök egy képen, amíg pontosan azt nem látom, amit szeretnék, de legalább nagyon-nagyon közel legyen hozzá. Ez a textúra szintjétől a színvilágon keresztül a karakterek kinézetéig mindenhogy így van. Na most a legelső képekkel az a helyzet, hogy nagyon sok esetben volt úgy,
hogy megvolt a kompozícióm, hogy hogyan szeretném, hogy kinézzenek, megvoltak bizonyos tárgyak, amik már a helyükön voltak, stb. És rengeteget dolgoztam kézzel rajta, de rengeteg mindent úgy hagytam. Például úgy maradt egy arckifejezés, amit tudtam, hogy nem maradhat úgy maradt például vehetjük, és meg is tudom mutatni egyébként Taruknak a köpenyét, tehát pontosan tudtam, hogy egy hollótól köpeny kell, hogy rajta legyen, de nem tudtam kialakítani olyan minőségben a felső kötőjét a köpenynek, hogy az jól nézzen ki, szép legyen, és úgy nézzen ki, ahogy az én világomban kinézne. Ezért úgy maradt. És úgy voltam vele, hogy majd visszatérek hozzá, amikor eljutok odáig, hogy egy az, hogy képes leszek rá, a másik, hogy a szoftverek is képes lesz követni úgy, ahogy én szeretném. Itt elérkeztünk az a ponthoz, amikor ugye ti is érzitek, hogy úgy kezdtem hozzá megalkotni ezt a világot, hogy azért én nem vagyok sem képzett író, sem képzett grafikus, nincs sok előképzettségem. Tehát leültem, volt egy vízióm, egy elképzelésem, ami úgy gondoltam, hogy elég szerethető és elég jó ahhoz, hogy megalkossam, ami a fejemben van, de nagyon sok kérdőjel volt, amit nem tudtam. Mivel, hogyan, és még hogy amikor megvolt a mivel meg a hogyan, még akkor is rengeteget kellett tanulni és fejlődni. És most az a helyzet, hogy azokat a hiányosságokat, amik az elején megakasztottak, és akár napokon keresztül küzdöttem vele, és nem sikerült, és ott kellett, hogy hagyjam, képes vagyok megcsinálni.